vagyok veletek egy videóba, ami az első Brawl Stars-os videóm. Én vagyok Rufus Joel, és Hackersby-től ismerhettek engem. Szerintem kezdhetjük, vagy kivel jöjjek? Móval jövök szerintem. Ez így a legjobb szerintem. Duo Showdownba megyünk. Hackersby-vel amúgy tök jó játszani, meg minden. Attól szerintem neki 12 000, nekem 21 000, neki 43 brawler, nekem 53, 10-zel több nekem. Annyit elmondok. Ajjaj, bro, what a sigma, bro, what a signature, what a signature. Hey, yo, what a sigma. Gyere, mi van? Ilyenkor fél tőlünk. Amúgy lett volna annyi esze, hogy felénk jön. De nyugi, nem kell félni tőlünk. Tőlünk nem kell félni. De attól a Leontól fel. Ne vigyelek, övetudás. Itt helikopterezek. Drákóra gyűjtök, ahogy látjátok. Még mindig nincs meg még a Star Drop. Pedig nagyon sokat küzdök érte. Mikor jönök Dynamite-kal. Remélem az jó lesz. Mindjárt 40-es Dynamite. Az jó lenne, hogyha meg lenne ebbe a videóban 40 Dynamite-kal. Lehet, hogy még lesz egy videó, amikor Hackersby-vel játszok. 4 videójába szerepelek. Nekem nincs olyanom. Hello, Tara! Leszünk barátok, Tara. De mitől lassulok le ennyire? Hello! Mi a baj? Mi a baj? Szerintem az, hogy nem bír játszani. Hoppá! Az baj, az nagyon nagy baj. Hoppári. Hát hello. Hát ki van itt? Nem, vajon nem Róza? Vajon ez ki? Az nagyon jó úgy. Azt ott kinyomjuk. Már meg is öltük Tarát. Mindjárt meghalunk. Shovden. Öld már meg. Hát nem fogod. Annak van 16 pár. De miért mész olyan közel? A mormota. És megvan. Ó, már csak egyetlen egy kupa kéne, hogy meglegyen a 40. Egyetlen egy. Ja, 10. Egy kell legalább 4000, hogy Gold 1-es legyek abba. De egy kupa. Hogyha már nem tudom,
Rank 3-nál jön a 39-nél egy kupa. Szerintem. De nem baj, mert akkor az nem winnek számít, de attól még meg lesz a 40. És engem az érdekel nagyon. Hello! Vajon ki van itt? Csak nem a tündi-bündi. Csak nem a tündi-bündi barátod. Mit csinál? Amúgy az ki? Ja, az Jessie. Először úgy nézett ki hátulról, mintha Gél lenne. De az a új Toy Story-s. Ez az új Toy Story-s Brawler. Istenem, jó mindenkit. Újjaj. Ez így -4, ha jól tudom. Igen. Na hát most már kellett. Az baj. Hát az csak winnél lesz. Újjaj. Rank 2-nél vagy rank 1-nél lesz az. Kit, kérlek kit. Bocsánat, csak egy kicsit betegek. Ójaj. Na szerintem oda nem menjél. Arra nem menjél. És ez hogy? Mikor lesz már rank 4? Teams left 4. Mikor lesz már Teams left? Na végre. Teams left 3. De maradj ott. És én ezt. És ezt honnan tudja? +1 fogadjunk. +1. 0 vagy +1. Én nem szeretem Dynamite-ot, szóval pont azért halok meg mindig. Csak kell rá egy küldetés. És kell az XP. Mi? Itt az nem ment. Az úgy volt, hogy ő is jött. What the hell? No, hát ez olyan, mintha meglennék. Egész végig meg vagyok. Ajjaj, Nyugi Kenji, hogyha megy felé, hogy remélem most éppen az a nyomodékod van, hogyha ütsz egyet, akkor elmész egy kicsit arrébb. Dobás. Hova kell a dobás? Az. De hogy oda céloz? Onnan. Menj onnan. Rád fog támadni. Miért pont oda? Úgy? Nem fog ez soha. Ez gyors volt. Ez gyors. Jó van. Most már meg lesz a 40-es vagyok most már. Segítség.
Ha jól tudom, 7-et kapok. Igen, 40-es vagyok. 40-es, tájör 40. Tájör 40. Tájör 40. Mi van veletek? Amúgy meg... Oj. Úgy voltam úgy, hogy a Tesco-ba megyünk. Amúgy nem, csak viccelek. 40-es vagyok. Dynamite-kal. Na, egy Surge-ot kapunk. Az a legjobb. De az biztos. Csak mi jövünk be ide? Az úgy tűnik, igen. Először csak mi. Aj, bebagoltam. Júj, júj. Hello. Az kapta halt. Na, 3. És így, ha jól tudom, mínusz, nem. Kaptunk 13-at, még kell 5 kupa. 88-at kaptunk. Mi az új küldetés? Az baj. Nem, maradok itt. Szerintem már rang 2-nél is 6-ot kapok. Az baj. Az mondjuk baj. Jó van. Ezt innen eldurrantjuk. Hoppá. Arra van valaki. Hoppá, arra is. Mondjuk ott. Hello. Na, ilyenkor mi zuhant? Ilyenkor már féltél. Most meg én félek. Felhilleli magát. Na, fuss az életedért. Akkor ne. Hát tényleg bajom vagy. Na, -5 szerintem. Na, még mindig -4. De jövök múlva, mert adott egy hívást nekem tegnap Hackersby, hogy akinek hamarabb, hogy neki Hank, nekem meg Mónak kell hamarabb, hogy 20-as legyen. És most vagyok 16-os próbál. És 4 tájár 4 kell még. Akkor kell még 80 kupa. 80 kupa. 80!
Érted? 80. Szerintem utal is érem meg, hát nem fogom, mert meghalt. Hello, Nita! Nita! Kerges Nita! Azt hitted mi? Az a miénk, Manuel. Everyday I'm shopping. Hoppá. Azt kapta, halt. Hát az baj, az meg baj. Újra élet Nitája. Anita újra élet. Anita. Mínusz. Na, 25. Ezzel. Na, még kell, és kapok 500-at majd. Egyszerre fogom őket kilőni. Nézzétek, és egyszerre. Jó, a Barleyre az, arra nyugodtan rámehetünk. Jó, de félek. Na, de a kártól nem félek. Menj már! Hagyjál nekem is. Hagyjál. Akkor ne hagyjál. Jó, van, ott is van egy láda, menjél oda. Szerintem ő vak. Ennyi. A móva mindjárt megvan a 20, szerintem. $11,000 kell még, és kapok 200-at. A másiknál meg 100,000 kell összesen, és kapok 500-at. Na, a TikTokon kövessetek be, Joel a nevem, Joel úgy kell írni, és és ott kövessetek be, meg lájkoljátok a videókat, kérem. Jaj, Bell meg fog halni, annak még egy Power Cube-a sincs, sajnos. Jaj. 3 vagy 4. 4-et kapunk. Jó, 4000. Érted? 4000. Júj. So Virgin Rico.
Virgin Rico. Jó. És megvan. Jó. Jó, megvan. Mitik? Henkre! Na mindegy. Az, aki itt volt velünk, az köszönöm, hogy itt volt velünk.